Szeretettel köszöntök mindenkit. Ismét egy érdekes helyszínen vagyunk, Herceghalomban, a Talentis Agro irodaházában, és szintén egy érdekes személlyel, Makai Szabolcs vezérigazgató úrral ülünk a kis tárgyalójukban. Az volt az elhatározásunk az elején, azzal kerestelek meg titeket, hogy hadd csináljunk egy kis interjút rólad és rólatok. Rólad alatt azt értjük, hogy kicsit kíváncsi is vagyok arra, mert kargilos, hosszú idő, 20 év vagy mit 20, tudom, több évtizedes munkádat elég sokan ismerik hazánkban, de azért kíváncsi vagyunk, hogy Makai Szabolcs hogy mint, tehát hogy kezdted a pályafutásodat? Köszönöm szépen a lehetőséget. Úgy indult igazából, hogy mentünk édesapámmal Karcag és Berekfürdő között. Azt hiszem, hogy mentünk a fürdőbe. Én karcagi vagyok. És hogy megyünk Karcag és Berekfürdő között, balkész felől volt a Purina nevű cég, és akkor az volt a legmenőbb cég Magyarországon, de mindenképpen Karcagon, csak mi ugye úgy tudtuk, hogy Magyarországon is, ugye az első amerikai befektetés volt ott Karcagon, és azt mondta édesapám, hogy itt kell dolgoznod, vagy kocsmáros leszel. Tehát ezt a két opciót adta. És akkor én úgy döntöttem, hogy akkor ezt az opciót választom. Tehát ez volt a vicc része, de igazából komoly, mert ugye beteljesült ez a kívánsága. Elmentem agráriskolába. Mezőtúron a Gödöllőnek volt egy kihelyezett főiskolája, a Debreceni Egyetemet egyébként utána végeztem el. És akkor kimentem még az Egyesült Államokba, ott is volt egy ilyen tanulmányút, egy ilyen szakmai program, szakmai képzés, a Földművelésügyi Minisztériumnak volt egy ilyen pályázata, amit sikeresen megnyertem, és akkor voltam Floridában egy évet, és ott tanultam a narancs, citrus bizniszről, meg ott helybe jártam iskolába is. És miután hazajöttem, akkor az volt, hogy nagyon nehéz elhelyezkedni, és természetesen követtem édesapám instrukcióit, és beadtam. Ez mikor volt körülbelül? Ez 2000-ben. Uh-huh. 2000-ben, és követtem édesapám instrukcióit, beadtam a pályázatomat a Purinához, és sikeresen fel is vettek. Tehát hazajöttem Amerikából, és rá egy hónap múlva már dolgoztam is. Úgyhogy teljesen jó volt. És rögtön a takarmányüzletekben? Rögtön a takarmányüzletekben. Kereskedőként dolgoztam Békés megye, Szolnok megyébe, és utána és így indult a karrierem egészen 20 éven át. És utána nem sokkal később Cargill? Igen, akkor már, mikor engem fölvettek, akkor már a Cargill megvásárolta a céget, csak akkor még nem volt bejelentve, vagy legalábbis mi nem tudtuk abban az időben. Én nem tudtam, az biztos. És utána változott a cég neve, és akkor Cargill volt, vagy utána egész pontosan utána lehet nézni, de azt hiszem, hogy lehet, hogy még egy-két hétig nem, de utána felvásárolták a céget, és utána már Cargillos lettünk. A Purina, mint márka, a takarmánymárka, az egyébként a mai napig megvan, meg erős márka, az továbbra is megmaradt, de a Cargill, mint anyacég szárnyai alatt. Tehát akkor nem változott a széken, ültél egy helyet, csak megváltozott a cégnél fölötted, és Cargillosok lettetek. Igen, az ültem, az kb. Egy hétig. Tehát, és pont még mikor tréningen voltunk, akkor változott meg, de teljesen rendben volt. Nagyon sokat lehetett tanulni az amerikaiaktól egyébként. És ott egyébként érdekes volt a Cargillnál, én nagyon szerettem. Az volt a jó benne, hogy mindig volt izgalom. Nekem két és fél évente mindig új pozíció volt, tehát el lehet képzelni, hogy az ott eltöltött 20 év alatt hány pozíciót töltöttem be, de mondjuk ez azért volt jó, mert ugye rengeteget tudtam tanulni mindenféle területen. Egy nagy váltás volt, mikor átmentem a gabona üzletágba, és ott a gabona üzletágnak voltam az elnök vezérigazgatója, egészen pontosan 2 évig, és utána pedig jöttem vissza az újra szerveződött takarmányüzletágba, ahol szintén a Magyarországon voltam a vezérigazgató, illetve az európai regionális szerveződés keretében pedig a kereskedelmi vezető a monogasztrikus részen. Azért ez nagy feladat volt, nem? Tehát fiatal szakember létedre rögtön csúcsra törve egy ilyen óriási feladattal birkózni. Igen, az kétségkívül nagy feladat volt, főleg úgy, hogy ugye ebből a pozícióból egy is elég szokott lenni egy embernek, nekünk rögtön kettő is volt, egy európai pozíció és egy magyar pozíció, de jó volt, rengeteg idő volt, az biztos, tehát hogy ott nem unatkoztunk, és rengeteg utazással járt, az kétségtelen. Természetesen még Covid előtt volt, mert ugye most már teljesen más a helyzet utazással kapcsolatosan. Hol laktok egyébként? Mi elköltöztünk Nagykovácsiba. Karcagon laktunk ugye sokáig, és mikor a országos pozíción volt a Cargillnál, akkor Budapestre költöztünk, 6. kerületbe, és végül Nagykovácsiba kötöttünk ki. Család? Család, igen. A 3 fiú,
Három fiú, hárman 11 évesek összesen. Az azt jelenti, hogy van egy 6 éves nagyfiú, ő most kezdte az iskolát, van egy 4 éves szintén nagyfiú, és van egy kisfiú, azt mondhatom kisfiú, ő még nincs 2 éves. És a legnagyobb fiadat már beoltottad a mezőgazdasági fertőzésre? Tehát nem a Covid-ra gondolok, hanem a... Van műanyag fűnyírójuk, igen. Úgyhogy mindenképpen agrárosak, tehát vannak jó képek, tehenes képeink is, tehát hát meg édesanyja is agrármérnök, tehát mindenképpen meg fogjuk fertőzni őket az agrárról. És kell az ifjú szakember generáció. Úgyhogy a fiúk fiatalon tartanak minket. Mi a hobbid? A hobbim a három fiú mellett, ami ugye sok idő nincs rá, egyébként a vadászat lenne, tehát néha gyakorlom ezt a hobbit, de a három fiú előtt vadásztam szerintem sokat, most már egyre kevesebbet, mert a fiúkkal szeretem tölteni az időt. Ezt jó teszed, mindenképp megtérül az a tapasztalatom. A következő kérdésem az, hogy mi a kedvenc üzletágod, de azt hiszem a felsorolásból akkor rögtön kiderül ebből, hogy a vadászat, mint üzletág, az hobbiként is, és hát nyilván valószínűleg kedvenc üzletágként is szerepel. Igen, ez egy nagyon jó kérdés, hiszen a cégcsoportnál rengeteg üzletág van, a szántóföldi növénytermesztés, az állattenyésztés, ugye szarvasmarha, sertés, baromfi, van vadászat, borászat, malomipar, pékség, és feltéve ezt a kérdést, valóban a vadászat, hiszen csak ez a hobbim, és a vadászat a kedvenc üzletágom. Gondolkoztam a borászaton most így hirtelen, de mégis a vadászat. Mégis csak a vadászat. Mióta jöttél át a Talentishez? A kardinál pályafutásomat tavaly májusban fejeztem be, júniusban csatlakoztam a Talentis Agrohoz, tehát ez azt jelenti, hogy most már lassan másfél éve lesz, hogy itt vagyok. A te feladatköröd volt kezdetekkor ezt az óriási cégcsoportot létrehozni, vagy az akkor már nyomokban megvolt? Tehát ez egész pontosan úgy volt, hogy a Talentis Agrónak a 2019 éve az első lezárt üzleti éve, hiszen 2018. november-decemberében alakult ez a holding, és igazából az effektív munkavégzés az 2019 tavaszán kezdődött. Mikor a Cargill-tól megváltunk, akkor Mészáros úrral azt beszéltük, hogy ő keres egy olyan embert, akinek van nemzetközi tapasztalata, ő elismert a szakmában, és összerakta ezt a hatalmas agrárportfóliót, hogy keresünk neki egy stratégiai irányt. És akkor engem felvett, mint stratégiai vezérigazgatót, és az volt a feladatom az első időszakban, hogy nem szabad semmilyen operatív munkával foglalkoznom, hanem jelöljük ki az irányt az ő agrárholdingja számára. És utána megvolt ez az iránykijelölés, a tulajdonosok jóvá hagyták az irányt, utána teljes mértéken belevágtunk a megvalósításba. Mit tartasz az eddigi, most már mint a másfél éves munkádnak a legjobban szemmel láthatóbb eredményének? Hát én azt mondanám, hogy letisztult a kép, hiszen rengeteg jogi szeméről van szó, rengeteg cégről, rengeteg elképzeléssel, és a legbüszkébb arra vagyok, hogy most már tudjuk, hogy mit kell csinálni. Tudjuk, hogy mik az irányok, milyen irányba akarunk fejlődni, és mit fogunk a jövőben csinálni. Erre vagyok nagyon büszke, hogy mindenki tudja, hogy mi a feladat. Egy ilyen cégnél, amelyik óriási szervezet, rengeteg holdingra gondolok, tehát rengeteg cég az, amelyik hozzátartozik. Hogy látod, hogy mi az, ami összehasonlítható feladat mondjuk egy multi valamit előtte több évtizeden keresztül csináltál? Tehát itt is csináltok tervszámokat, függ a tervszám teljesítéstől a prémium a kollégáknak, vagy a tiéd nyilván. Tehát, hogy próbálsz valami hasonlóan jó működő szervezetet létrehozni, mint amilyen mondjuk egy jó működő multi? Mikor idejöttem a céghez, akkor pont ezek voltak a kérdéseim nekem is, hogy működik a cég, mert igazából nekem a Cargill volt az egyetlen munkahelyem, ugye amerikai multi, tehát teljesen más, mint egy magyar cég gondoltam én, de igazából nem. Tehát pontosan ugyanúgy működik, mint egy más cég, tehát tervszámai vannak, eredményeket kell hozni, és természetesen ennek meg van beállítva sok motivációs programunk is. Igazából, mikor beszéltünk erről, hogy hogyan lehetne ötvözni a multiból hozott tapasztalatot a magyar családi vállalkozással, akkor megmaradt ennek a cégnek a családi jellege, tehát a tulajdonos aktívan részt vesz a munkában, képbe van az eredményekkel, de ugyanúgy meghagytuk a multiból jövő, úgy mondom, hogy
best practice-eket, azaz azokat a dolgokat, ami máshol jól ment, azokat könnyen át tudtuk ültetni egy olyan családi vállalkozásból, a tulajdonos rajta tartja a szemét. Mindjárt nézzük az üzletágokat is, hogyha megengeded, de előtte egy inkább átfogó gondolatot osszál meg velünk, légy szíves, hogy ugye tudtommal nincs olyan önálló üzletágatok, amivel a saját műtrágya szükségleteteket látjátok el, a saját gépparkotokat importáljátok mondjuk, vagy még ha vetőmag előállításatok van is ugye a növénytermesztési üzletágban, de mondjuk növényvédőszer üzletágatok olyan szempontból, mint gyártó nyilván nincs. Ti is ugyanúgy vesztek részt a piacon, tehát egyszerűen tendereztetitek a beszállítókat, és akkor ilyen-olyan nyilván ár, szállítási idő többféle szempont szerint ők tudnak itt nyerni. Hogy vannak, hogy működnek a mindennapjaitok? Holding megalakulás előtt minden cég saját maga tárgyalt. Tehát saját maga döntött el, hogy milyen műtrágyát használok, milyen vetőmagot használok, és mi lesz a vetés szerkezet. Amikor azért vetettek Árpát, hogy azt gyorsan el tudjuk adni, még ott a piacon, és utána ugye lesz pénz majd az aratásra, meg a kukorica eltárolására. Tehát ez volt ugye ez a tipikus modell. Most a holdingnál annyit változott, hogy ezek a mennyiségek összeadódnak, és rögtön úgy tudunk fellépni a piacon, hogy kérünk akkor 45 ezer hektárnyi vetőmagot, ebből nem mindegyik szántó természetesen, 35 ezer hektár szántó, de mindenképpen egy nagyobb volumennel tudunk odalépni a műtrágya gyártók, vagy akár a vetőmag, vagy pedig a más egyéb input anyagos cégek elé. Tehát ugyanúgy tárgyalunk, van egy kereskedőház, aki ezeket a tárgyalásokat lefolytatja a szakmai iránymutatás alapján, amit a mi divízióvezetőink megadnak. Kim vagyunk a piacon, mi reméljük, hogy kedvezőbb árakat kapunk így ezzel a volumennel, hiszen azért sok cég akar velünk együttműködni a hatalmas mennyiségek miatt. Értékesítésben ugyanaz a helyzet, tehát teljesen megváltoztattuk. Még egyszer mondom, hogy ez egy másfél éves holding, tehát teljesen azt ugye a helyén kell kezelni, tehát körülbelül 4 év, mire meg tudjuk változtatni teljesen. De abban az irányban vagyunk, hogy teljesen megváltoztassuk a vetésszerkezetet, és piaci alapon kezdjünk el gondolkodni, azaz, ahol mondjuk jó kukorica termő vidék, ott kukoricát csináljunk, hogyha termesszünk, hogyha pedig valami gyár van a közelünkben, fogtő vagy a martfűgyár, ott pedig mindenképpen a napraforgót termesszünk, és ezzel kapcsolatosan kereskedelmi alapokra hozzuk, és mindenképpen le akarjuk egyszerűsíteni a vetésszerkezetet, tehát igazából nem kell már azt figyelembe venni, hogy azért van árpa, mert, hanem azért van árpa, mert jól terem, azért van árpa, mert ott a legjobb adottságú az árpára a föld. Vagy azért, mert ez az ötletünk van abban a pillanatban, de semmiképpen sem azért, hogy legyen pénz a napraforgó vagy a kukoricának a tárolására. Tehát teljesen úgy kezeljük, hogy ezt a 45 ezer hektárt, hogy ez egy terület, és ennek megfelelően lebontjuk, hogy hol mit tudunk csinálni. Később akartam megkérdezni, de itt térjünk rá, légy szíves, inkább olvastam a weboldalatokon is, hogy hát a precíziós gazdálkodás nyomdokaira léptek vagy léptetek. Miben testesül ez meg? Tehát ugyanígy a 45 ezer hektár globál területen mindjárt elkezdtetek ilyen-olyan részeit a precíziós gazdálkodásnak, vagy egy-egy helyen kísérleti jelleggel ezt csináltok, másik helyen azt? Tehát hogy tudjátok bevezetni ezt, mert elég széles spektrumról beszélgetünk. Igen, de úgy gondolom, hogy egy-egy helyen kísérleti jelleggel, de az irány az fix, tehát mi a precíziós gazdálkodásba hiszünk, és ebbe az irányba mozdulunk el. Egyszer ezt nem tudjuk bevezetni, hiszen teljesen más gépigénye van, szoftverigénye van. Ezeket a gépeket, szoftvereket aránylag könnyen meg lehet vásárolni. Viszont ennek a bevezetése, készségszinten való használata az azért több időt igényel. Ez az első rész, a másik része pedig az ember. Tehát az embereknek is ugye ez egy teljesen egy más irányú váltás. Tehát a megszokottból átállunk egy másik munkamódszerre, azért ez időt vesz igénybe. Mi a precíziós gazdálkodást azt elkezdtük itt a középső cégeinknél, az ömében itt Fejér megyébe, és szépen haladunk majd nyugatra, illetve keletre. Stratégiai partnerekkel kötöttünk ezzel kapcsolatosan szerződést, tehát mi kapunk sok segítséget, hogy tudunk minél jobban átállni a precíziós gazdálkodásra. Egy kicsit az üzletágakra térjünk rá, ha megengeded.
csináltam egy ilyen kis összesítőt magamnak, onnan puskázok. Mondtad, azt már többször mondtad, hogy 45 ezer hektár az a terület, amit műveltek, ebből 35 ezer szántó. Mi a maradék 10 ezer hektár? Van nekünk erdőnk, van művelésből kivont területünk, van, amit ugaroltatunk, de zömében erdő egyébként. Van szöllő is, vadföld. Majd mindjárt odáig is jutunk. Gyümölcsös. A szántóterületekre kicsit visszatérve, még ha megengeded, ugye vetőmag előállításotok is folyik, főleg most, hogy a szarvasi céget is akviráltátok. Kukorica, búza, borsó, fűmag, ezeket találtam meg. Van még valami másik termény? Kukorica, búza, fűmag, borsó. Ennyi. Akár kukoricát, akár búzát, vagy főleg borsót, vagy fűmagot nyilván az állattartáshoz, a saját vetőmagotokból hasznosítatok is vissza? Tehát, hogyha valamelyik multinak mondjuk kukorica vetőmag előállításba hagytok, utána azt hasznosítjátok is a saját területeket? Az jó ötlet, de nem. Nem. A búzát azt igen, tehát a holding állítja elő a búzát saját magának, viszont a kukoricában olyan szerződésünk van, hogy mi megcsináljuk a zömében multiknak a kukoricát, és akkor mi teljesen más forrásból veszük vissza a sajátunkat. Tehát olyan nincs, hogy így lebartelezzük, vagy ilyesmi. Pedig ötletnek nem rossz, igen. Hiszen ott terem a mi földünkön, igen. Igen. Csak be kellene zsákolni. Igen. Szarvas kapcsán egy érdekes kérdés, ugye a hazai rizstermesztés mindenkori fellegváros szarvas volt. Termeltek ti most rizst? Termelünk, csak... A feboldalatokon az majd termelünk? Nem, igen, termelünk, de ugyan, hogy minden második év van benne a vetésforgóba, tehát így termelünk. Tehát most ha azt kérdezed, hogy ebbe az évben termeltünk el rizst, most neked ebben a pillanatban nem tudom megmondani, de az, hogy akkor az előző évben volt, meg a következő évben lesz, az biztos. Okay. Ha most lehetne tippelni, szerintem termeltünk. Igen, a rizsfeldolgozó, ugye van ott egy rizsmalmunk, és ugye rengeteg gépeket vettünk oda, tehát csomagológépet, hántoló, tehát igazából az egy igen jó rizsmalom. Most, hogy ugye szarvas hozzánk került, azt mondom, hogy körülbelül még egy hónapja, még mi ismerkedünk a céggel, de látjuk, hogy rengeteg cégnek amit a termékét, mikor megveszük a boltból, az ott készül szarvasan, tehát ez ilyenkor azért az büszkeséggel tölt el. A picit szarvasra még vissza, azt, ugye sajtüzemük is van, de azon túl biogazdálkodással foglalkoznak, és azt olvastam, hogy ez egy érdekes üzletág, mert a többi helyen nem foglalkoztatok addig még érdemben biogazdálkodással. Van ezzel kapcsolatban valami távlati terv? Van, mi a konvencionális mezőgazdaságban hiszünk, tehát a biogazdálkodást azt meg fogjuk szüntetni részben, tehát nem teljes egészében, hanem hagyunk biogazdálkodást, és mi tanuljuk ezt az üzletágot, de nagyon egyszerű a matematika, tehát mi úgy kezeljük az egész holdingot, mint egy. És azon belül ugye vannak a cégek, de mi egy. És hogyha mi stratégiai elképzelésünk az, hogy minél egyszerűbb vetésterv, minél nagyobb hozamok, és minél hatékonyabban állítsuk elő az alapanyagokat. Ebben a biogazdálkodás ez nem fér vele. Természetesen, még egyszer mondom, van nekünk gyümölcsöstől kezdve szőlőgazdálkodásunk minden, így a bio is belefér, mint portfólió színesítésbe, de alapvetően mi a klasszikus növénytermesztésnek a hívei vagyunk. Tehát szarvason is, ott se teljesen biogazdálkodás volt, hanem ott is a fele volt biogazdálkodás, mi ezt le fogjuk csökkenteni, tehát a biogazdálkodás megmarad egy bizonyos szinten, de át fogunk térni a iparszerű növénytermesztésre. Amikor ugye egy céget akviráltok és bekerül a holdingba, az ottani vezetői gárda az mennyire marad a helyén? Tehát hogy mennyire terveztek velük? Tehát mi alapvetően tervezünk velük. Az egy másik dolog, hogy ők nem terveznek velünk, de általában, amikor megveszünk egy céget, lásd a szarvasi agrárt, ott ugye a tulajdon, főbb tulajdonosok voltak a vezetők. Tehát mind a vezérigazgató, termelés irányító. Tehát ők, mikor megvásároltuk a céget, akkor ők nyugdíjba is vonultak, tehát visszaréptek a pozícióktól. Most konkrétan szarvas esetében is egyébként vezérigazgatót keresünk, tehát fejvadásszal, úgyhogy ez a pozíció még nyitott, hogyha hát valaki hallgatja a beszélgetésünket, akkor még bátran lehet jelentkezni, még nincs lezárva ez a pozíció. Tehát alapvetően nem zárkózunk el attól, hogy a régi menedzsment maradjon, hiszen beolvasztjuk a holdingba, ráeresztjük a mi holding struktúrákat, a divíziós struktúránkat, növénytermesztés, állattenyésztés, a többi divíziót. Nincs kifogásunk, hogyha marad a cégvezetés. Már ami szarvast illeti, de az a másik cégetek rajtahanság felé is igaz. Ha jól tudom, az öntözésnek a előtérbe helyezés, ugye nemrég öntözőberendezéseket helyeztetek üzembe.
Mekkora része a szántóföldi üzletágnak az, amelyik öntözött? Hát ilyen 2000 hektár. A tervünk az, hogy felmenjünk egy körülbelül 4000 hektárig. Most ugye rengeteg pályázati lehetőség van erre, tehát mi igyekszünk ezt kihasználni, tehát több pályázatot adtunk már be, most jött vissza a nyertes pályázatunk, vesztes pályázatunk is, úgyhogy mi mindenképpen elkötelezettek vagyunk az öntözés felé. Most ami jó hír, hogy lesznek az öntözési közösségek, ez mindenképpen egy nagyobb lökést ad a pályázati kedvnek, tehát mi is ott, mint akár egy nagy cég, mint a Lajta Hanság is, öntözési partnereket keres ott helyben, és ezáltal mondjuk közös erővel tudunk öntözni, hiszen a Lajta Hanságnak is vannak területei itt, meg itt, meg itt, és természetesen ugye közte vannak még gazdák, akkor miért ne vonnánk be őket az öntözési közösségbe, és akkor közösen tudnánk öntözni. Tehát ez mindenképpen egy jó ötlet, ezt meg akarjuk csinálni Békés megyébe is, a nyugati cégeinknek is, de akár Szolnok megyébe, a Kunhalom Agrári esetében is. Az egyik gyönyörűbb terület, mint a másik. Ahogy mondod, a cég helyszíneket, párat ismerek belőlük, azért ezek környezetileg is szépek, meg igen. Gazdás szemmel nézve meg még szebbek, ha szabad ilyen mondani. Igen, híres cégek, főleg a Békés megyék hírását is, azt mondom, hogy az is egy igen híres cég Magyarországon. Igen, hát meg a Szarvasi Agrár maga Szarvasi 70 éves múltjával. Igen, igen. Azért ezek jól, igen, patinás cégek. Patinás cégek, igen. Állattenyésztés. Ugye azt néztem, hogy szarvas sert és szarvas marha tojó állomány. Milyen létszámokról beszélünk itt? Nekünk a szarvas marha az stratégiai kiemelt állomány, amit azért mondunk kiemelt állománynak, hiszen a méretében Magyarország legnagyobb szarvas marha állományával rendelkezünk. Ez 7300 tehénről van szó. Ez körülbelül egy olyan 65-66 millió liter tejet állítunk elő évente, tehát ez egy jelentős mennyiség, ennek fele exportra megy, fele pedig a helyi feldolgozók vásárolják meg. Ez egy kiemelt ágazat, itt mindenképpen tervezünk beruházással is, a most megnyílt ATK pályázatban is Gödöllőt fejlesztjük egy üsző nevelővel, hogyha természetesen megnyerjük. A többi cégünk az rendben van, szarvas meg még vizsgáljuk, de valószínűleg ott is kell fejleszteni a tehenészeten. A másik... Bocsáss meg, tehenészet, igen? Nem mehetünk még itt gyorsan tovább. Automata fejőberendezés? Robot technológia? Még nem. Még nem. Az indok az, hogy 5 éve lettek megcsinálva az új fejőházak, és ugye az 5 év után mi ezt a technológiát még nem akarjuk kidobni. De a robot technológia az mindenképpen a jövő, mert mi a tenyésztésünket is már úgy csináljuk, hogy robottűrő egyedeket szeretnénk. Tehát ebbe az irányba mozdulunk el mi is, de az most így 5 éves fejűház esetében ez nem opció. Ja. Csak közben szembezett. Sertés. Sertés. Nálunk a sertés nem stratégiai ágazat, azért, mert a méret, tehát 2000 koca, és van 165 mangalica kocánk is. Tehát szőke. Szőke, igen. Igen. És mindenképpen egy hatalmas létszám, de hogyha megnézzük a magyarországi piacot, hogy hol helyezkedünk el a rangsorban, tehát a végén. Tehát ez az állomány nagy, de nem akkora nagy, hogy stratégiai ágazatnak lehessen hívni. Ez azt jelenti, hogy itt moderáltan fejlesztünk, hiszen ez azt jelenti, hogy ha mi be akarnánk kerülni a top 3 közé, akkor meg kellene 10-szerezni a koca létszámot, arra meg reálisan most nem fókuszálunk. Baromfi? Baromfi tojó. Itt tojónk van, mind alternatív tartás, mind pedig a hagyományos ketreces tartás. Körülbelül 300 000 darab tojónk van. Ilyen stratégiai ágazatnak kiáltottuk ki. Egyébként ezzel a tojó mennyiséggel Magyarországon a 6.-8. helyen vagyunk. Itt ugye egy gyermek itt a piacvezető, tehát mi is azt tervezzük, hogy növekszünk a tojóba, hiszen ugye a tojás az egy olcsó proteinforrás, és mindenképpen van jövője a magyarországi piacon, a magyarországi és a határon túli piacon is, de ameddig Magyarország nem önellátó tojásból, addig mindenképpen ez egy fejlődési lehetőség a magyar piacon. Tehát mindenképpen mi stratégiai ágazatnak hívjuk a tojót. Pulyka? Pulyka. Tántisz Agrónak nincs pulykája, viszont a Gallicope-nak van pulykája. Ugye 3 befektetési
alap vette meg, és ugye befektetési alapnak ugye nem nyilvános a tulajdonosa, viszont ugye Muzsek András a Galikopnak a vezérigazgatója pont a múlt heti cikkben jelentette be, hogy Mészár és Lőrinc is a tulajdonosok között van. Tehát mondhatni azt, hogy a tulajdonosunk egy. Viszont a Talentis Agro az úgy szerveződött, hogy alapanyag termelő cég. Tehát mi ugye nyers tejet állítunk elő, búzát, kukoricát, nekünk FMCG-s termékünk nincs. Minimálisan borászat, egy kis tojás, de igazából mi az alapanyag termelésre fókuszálunk, ezért is többen kérdezték, hogy miért nem a Talentis Agro része a Galikop, teljesen más üzletág, teljesen más pályán mozgunk. Oké. Ha már itt tartunk, hogy alapanyagtermelés, az egyik ilyen érdemi kérdésem az lett volna, hogy tovább, mert oké, hogy van alapanyag, nyers tej, tojás, disznó, hízó alapanyag, vagy hízódisznó, vagy van nyilván borsó, meg búza, meg kukorica, amit állattenyésztésben nyilván felhasználtok egy részét. Hogy áll tovább? Feldolgozóipar? Feldolgozóipar a Mészáros cégcsoport, a Mészáros csoporton belül van egyébként ugye a Viresol és a Call Ingredients, tehát a búza feldolgozó és a tiszapüspöki kukorica feldolgozó. Tehát van egy egyen nagyobb feldolgozottsági szint, de mi egymással teljesen piaci alapon üzletelünk, tehát ha mi tudunk üzletelni, akkor igen, ha nem, meg nem. Ugye nekünk ugye az a célunk, hogy minél drágában adjuk el a kukoricát, nekik meg az a célunk, hogy minél olcsóban vegyék a kukoricát. Ezek nem mindig találkoznak, ezek az érdekek egymással, tehát ők, ha meg tudják venni olcsóban, akkor vegyék meg, mi meg igyekszünk eladni drágában. Mi figyeljük a feldolgozóipar, tehát mindig figyeljük a feldolgozóipar, de az a feldolgozóipar az mindig egy más szintet képvisel, mert ugye mi alapanyag gazdálkodásban mi hiszünk abba, hogy a hatékonyságban, hogy minél hatékonyabban, minél többet tudjunk elreállítani, de amint belelépünk egy másik szintre, ott már ugye rögtön a készterméket kell majd vizsgálni, tehát hogyha most ilyenről beszélünk, hogy tejipar, ami nálunk szóba jöhet ilyen állománnyal, vagy tojással kapcsolatos bármilyen feldolgozó, vagy sertéssel, de még ezt a döntést nem hoztuk meg, tehát továbbra is az elképzelés, hogy kiváló minőségű alapanyagot állítunk elő a lehető leghatékonyabban. Van két borászatotok is, az egyik Tokajhegy alján, a másik pedig Balaton felvidéken. Ők milyen funkciót látnak el? Legyen finom borotok, vagy azért ez is üzleti alapon van inkább? Üzleti alapon van természetesen. A bor az finom, tehát ez a része igaz. Egyébként most volt borászati megbeszélésünk, és a borászati divízió vezetőnk pont hozta a borokat, amit nem tudtunk ugye megkóstolni, viszont meg tudtunk illatolni. Úgy néz ki, hogy jó lesz. A tokai borászat az egy nagyobb hagyományokkal rendelkező borászat. Deresla cégcsoport, mert több jogi személy van, és ezért mi Deresla cégcsoportnak hívjuk. Mennyi szövőtök van most? Hát 600 ezer palack bort tervezünk most értékesíteni, kapacitáshoz körülbelül 1 millió palack lenne. Itt körülbelül úgy kell nézni, hogy 40% a saját szőlő ebből, és a többit pedig felvásároljuk a integráció. Tehát integrálunk gazdákat, és akkor onnan felvásároljuk. Ez nagyobb múltú borászat, és igen jó termékei vannak, ez büszkén mondhatom. Aki szereti a tokai borokat, már pedig szerintem magyar ember mindenki szereti a tokai borokat. De asszú termékek is akkor nem csak sima asztali bor, hanem... Természetesen van tokai aszú, tavaly ugye nagyon jó év volt, nagyon jó aszúsorot, tehát nagyon sokat vásároltunk fel. Hát idén, ahogy láttam most a számokat, az idei az nem volt jó, tehát az nem kedvezett az aszúsodásnak, ugye bejött az esős időszak, tehát igazából Medárd kicsit elnyújtotta ezt az időszakot, ami az aszúsodásnak nem kedvezett, tehát idén nem sok aszunk lesz, aszúborunk lesz, viszont tavaly az nagyon jó év volt az aszú szempontjából. De nem lesz hiány. Nem lesz hiány, főleg így, hogy a éttermek bezártak, vagy be fognak zárni. Úgyhogy igazából a borászatnak ez nem egy sikeréve, ez a 2020-as. Tehát várjuk már a szilveszter, de nem azért, hogy ünnepeljünk, hanem hogy vége legyen az évnek. A borászok, mikor a márciusi
hasonló időszak volt, hogy kezdődött ugye a leállás az országnak, ha szabad így mondani, akkor a borászokat azt mondták Ligli Otto, a szomszédunk, ahol az irodaházunk van Szőrösgyöröken, ő a szomszéd birtok tulajdonosa, és ő mondta, hogy részt vettek egy Palacka Posta nevű ilyen szerveződésben, ahol ilyen futárszolgálatokkal küldték ki a bort. Részt vettetek ti is ebből? Mi nem. Én láttam ezt a kezdeményezést. Az ötlet jó, de igazából nem az a baj, hogy nem lehet bort kapni, mert bort lehet kapni. Tehát, hogyha bemegyünk bármelyik áruházba, roskadásig vannak a borok, mindenféle bor, magyar borok zömében, de megtaláltak külföldi borok. Itt igazából az volt a nagyobb baj, hogy az étterem zárva van, az ember elmegy vacsorázni, vagy ebédelni, megiszik hozzá egy, legfeljebb kettő pohár bort, ez hiányzott, meg hiányozni is fog. Nem volt nyaralás, vagy ha volt, akkor limitált volt a nyaralás, és akkor ugye ott kevesebb bor fogyott. A szállodák ugye teljesen leálltak, a budapestiek is, főleg ugye ott is, hogyha valaki szállodában van, bármilyen oknál fogva, este csak megiszik egy pohár sört, vagy egy bort. Ugye mi rengeteg bort adunk el külföldre is, ott is ugye a nyári szezon az gyakorlatilag nem volt, úgyhogy ott is jelentősen visszaestek. Ez nem a borászat éve. És a borok minősége ettől függetlenül jó. Tehát ezért nem vettünk részt a programon, mert szerintünk nem az elérhetőséggel van baj, hanem nincs alkalom bort fogyasztani. Élelmiszeripar még egy szó erejéig, vagy egy rövid gondolat erejéig a malomipar. Ugye van saját malmotok. Igen. A ott keletkező lisztet kiskereskedelembe megy, vagy valami egyéb felhasználást találtatok? Ez a bicskei malom, az aranka malom, az a miénk. Van saját márkás arankamalom termék, de ebből van a legkevesebb a csomagolt, hanem mi általában a multiknak a beszállítói vagyunk, ahol saját márkás terméként értékesítik a lisztet, tehát ez a volumenünknek a nagy része. Utolsó üzletág, amiről gondoltam pár szót, ejtünk kedvenced a vadászat, ugye már részben volt róla szó, 42 ezer hektár durván a vadászterületetek, ez hány helyszínen van? Vadászat és vadászati turizmus, mi így hívjuk, van Nyugat-Magyarországon, van itt Fejér megyébe középen, és van a Hidashát részeként a Bélmegyeri vadászkastély, tehát három fő helyszínen mennek a vadászatok, illetve a vadászati turizmus. Hát ez idén nem volt egy sikerév, hiszen rengeteg vadász a covidos helyzet miatt nem mert bejönni, vagy nem lehetett neki bejönni, tehát ez óriási kiesés, hogy a külföldi vadászok nem jöttek. Belföldi vadásszal egyébként sikerült pótolni a nagy részét, de mégsem mondható azt, hogy ez teljes egészében sikerült. Vadászati világkiállítás. Nem tudom most a pontos nevét neked idézni, de a jövőre megrendezendő, azon részt vesztek? Vadászati világkiállítás. Vannak megbeszéléseink ebben, még ezt nem tudom megmondani ebben az állásban. De mindenképpen vannak olyan helyeink, ami méltó lenne egy kiállítás megtartására. Azt mondtad az elején, azt elárulhatom, hogy legalább annyit belőle, hogy te vállalod, hogy te szívesen vadászol apró vadra is. Igen, én büszkén vállom. Mind a két vadászatot szeretem, tehát hogyha valaki nézi a beszélgetésünket, nehogy azért ne hívjon meg nagyvadvadászatra, mert nem szeretem. Tehát mindenképpen szeretem a vadászatnak a minden formáját. Azért szeretem az apró vadat, mert van két vizslám, őket szeretem vinni. Két magyar vizslám. Nagyon szeretem őket vinni vadászatra, bár most már nem vihetem, mert most már a családi kedvencek. De igény lenne rá a kutya részéről, meg a gazdája részéről is, csak ugye változott a gyerekekkel a státusz, úgyhogy most már hobbi kutyák lettek. Jó, hogy jönnek a fiaid veled lassan vadászni, és akkor újra változik. De nagyon lassan, mert még a legnagyobb is 6 éves. Tehát az apró vadat szeretem, mert ott van mozgás, több a lövés, séta, standok között lehet beszélgetni. Még ugye egy nagy vadászat, egy terelő vadászatnál, ugye ott kint vagyunk több óráig egyedül, csöndbe, halkan, ami szintén jó, de másik. Én jobban szeretem az apró vadat. Egy picit az ágazatok után beszéljünk a kutatásfejlesztésről. Azt mondtad, hogy abban is vannak erősségeitek. Miben áll ez? Mi meghirdettük a kutatásfejlesztési programunkat, illetve az együttműködést az egyetemekkel, iskolával. Ez a Talentis Jump program.
amit a Mészáros csoport talált ki, nem specifikusan a mezőgazdaságra, hanem ugye általában az utánpótlás nevelésre, illetve együttműködésre, oktatási intézményekkel. Most azt tudni kell, hogy a mezőgazdaság az ma nem a legszexibb üzletág. Tehát azt tudomásul kell venni, hogy mondjuk egy fejésre ilyen korán kell kelni. A munkakörülmények jók nálunk, de mindenképpen azért ott állattal kell dolgozni, trágya van, az egy más munkahely, mint mondjuk bemenni egy irodába, vagy bemenni mondjuk egy multinacionális áruházba, mondjuk feltölteni az árut. Ott másabbak a szagok, más a munkakörülmény, nincs hideg, télen, nyáron meg légkondicionált helyen dolgoznak, tehát mindenképpen más a munkakörülmény, de azt is el kell mondani, hogy a mezőgazdaság az szép, és a mezőgazdaság szépségét mi be akarjuk mutatni a diákoknak, hogy igenis legyen érdemes a talenti szagrónál dolgozni, meg általában a magyar mezőgazdaságban. Na most ezzel kapcsolódik a kutatásfejlesztés is, hogy mi mindenképpen, hogyha győztesek akarunk lenni, most győztesek, mint úgy értem, hogy Magyarország és Magyarország agrárium, mindenképpen olyan szakembereket kell nevelni, aki fel tudja venni a lépést más európai gazdákkal, hiszen az európai közös piac az azt jelenti, hogy mi kvázi egy piacra dolgozunk, tehát ha mi nem vagyunk hatékonyak, akkor nem lesz magyar mezőgazdaság. És mindenképpen a hatékonyság irányába kell fejleszteni, és mi nyitottak vagyunk teljesen abban, hogy a egyetemekkel együtt dolgozva ezt a hatékonyságot megteremtsük a magyar piacon, és természetesen a saját cégünknél is. Melyik egyetemekkel dolgoztok? Még nem tudom megmondani, ebben a pillanatban még vannak megbeszéléseink, akár kutatásfejlesztési közös projektekben is, meg van már szándéknyilatkozat is aláírva, de mi aktívan részt szeretnénk venni ebben a mezőgazdasági életben, úgyhogy a diákok minket válaszolnak, mint jövő munkahelyét. Bár nem beszéltük meg az elején, de remélem, hogy akkor számíthatunk rátok abban a projektünkben. Gyurit a professzortól már kérdeztem, őtől is ilyen puskalövésszerű váratlansággal, hogy tervezünk az Agrotrend csoportban egy Legyél te is gazdász című történetet, ahol pont az ifjú jövendőbeli kollégákat szeretnénk arról meggyőzni, hogy a mezőgazdaságnak igenis van szép oldala, nem csak a kényelmetlen oldala a korai keléssel, de meg kell nézni ma egy traktor belsejét, hogy abba kényelmesebben lehet ülni, mint bármelyik személyautóban. Ez biztos. És drágább is. Sokkal drágább. De hogy vannak szép oldalai a mezőgazdaságnak, én például rettenetesen szeretem, amikor a fiammal végigjárjuk a kis birtokunkat, van egy pár hektáros kis birtokunk, és rettenetesen szeretünk végigmenni, és az oka annak, hogy az én nagyfiam úgy döntött, hogy mégiscsak gazdász ember lesz belőle, az pont az, hogy jön velem, megnézzük, örülünk a növényeknek, és ez egy jó motiváló erő, és azt gondolom, hogy akik ilyen célt tűztek ki maguk elé, beszállnak majd ebbe a kis programunkba, hogy még jobban népszerűsíteni tudjuk a mezőgazdaság szépségét. Minket mindenképpen érdekel, bár ez nem volt megbeszélve, ahogy mondtad, puskalövészerűen jött, de minket mindenképpen érdekel. Tehát a célunk ugyanaz, tehát hogyha versenyezni akarunk a munkaerőért, akkor nekünk olyan cégekkel kell versenyezni, akik teljesen más üzletágban dolgoznak, teljesen más munkakörülményekkel, úgyhogy mi mindenképpen ide akarjuk hozzánk csábítani a munkaerőt. Én jegyzem a interjúink során azokat a nagy mondásokat, amire később is vissza tudunk majd emlékezni, és itt-ott idézni tudlak. Ma mondtál egy ilyet, miközben itt leültünk az asztalhoz a beszélgetés előtt. Azt mondtad, hogy nem a föld alapú támogatásokból leszünk jó, hanem a munkaerőtől. Ez nagy igazság egyébként, tehát hogyha ehhez tartjátok is a munkakörülmények javítását is egyáltalán a munkahelyeknek a szépségét, akkor ebben sikeresek lesznek biztosan. Nekünk ezt úgy kell felfogni, hogy a föld alapú támogatás az egy ajándék. Az egy ajándék. De igazából többet vitatkoztunk már, gazdasági szempontból mondom, hogy egy ajándék, mert igazából a föld alapú támogatást azt azért kapjuk, mint gazdák az egész Európai Unióban, mert teljesen más alapon kell, hogy működjünk, mint mondjuk egy amerikai vagy egy ázsiai cég.
Tehát ez azt jelenti, hogy nekünk sokkal jobban meg van kötve a kezünk, és ezért kapjuk a földalapú támogatást, hogy legyen mezőgazdaság Európában, hiszen földalapú támogatás nélkül az amerikai kukorica versenyképesebb lenne Európában, és az ázsiai baromfival lenne tele egész Európa. Tehát a földalapú támogatás nélkül nincs európai mezőgazdaság. Én is, mint gazdasági szakember, én mégis úgy tekintem, mint egy ajándék. Tehát, hogy nekünk az a célunk, hogy a földalapú támogatás mellett nekünk jövedelmet kell termelni. Tehát nem a földalapú támogatásból kell megélni, hanem abból a munkából, amit a földeken csinálunk. Tehát hatékonyan, minél nagyobb termés átlagot kihozva, minél drágábban eladni, megfelelő minőségben tartani azt a gabonát, amíg eladjuk. Tehát a célunk az, hogy a földalapú támogatás mellett jövedelmet tudjunk előállítani, mind a tejből, mind a tojásból, mind pedig a földekből. És ehhez szükség van a jól képzett és motivált munkaerőre? Ez mindenképpen motivált, jól képzett munkaerőre van szükség, hiszen a végén ők ülnek bele a traktorba, ők kezelik a fejőgépet, tehát mindenképpen kiváló szakemberekre van szükségünk, mert másképp ez nem fog működni. Köszönöm szépen a beszélgetést. Kedves nézőinek mondom, hogy ugye ez is egy érdekes beszélgetésünk volt, az előzőek is azok lesznek, és reméljük a közeljövőben is ilyen beszélgetéseket fogunk tudni produkálni a minket nézőknek. Agrotrend.hu oldalon lesznek ezek a beszélgetések láthatók. Várjuk szeretettel önöket oda.